Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit. Boldog új évet! Boldog új évet mindenkinek, már egy párszor kívántunk, mert mondjuk január vége van, de, hát jó, de még nem a Balatonon. Balatonon még nem kívántunk. Ugye? Igen. Milyen szépen süt a nap a Balatonon. Így van. És a pógarak. Egy csodálatos M4 GTS lesz a vendégünk, amellyel mentünk már Kakucson, sőt, utcai tesztünk is van róla. Utcai, hát János esőben a Szlovákia Ringen csapatjai megsikítok. Tehát van olyan tesztünk is róla, egy nagyon izgalmas autó, és nagyon kíváncsiak vagyunk rá, hogy mit tud ma a Balatonon, úgyhogy ne menjetek sehova, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Csabi, először hozzád fordulok, azért ezt a kocsit tényleg használtuk már egy párszor, de nekem még minden mai napig az egyik legnagyobb kedvencem. Tudjuk, hogy az a különlegessége, hogy egy évfordulóra készült, és hogy a motorja vízbefecskendezéses, amivel egy picivel többet tud, mint egy idézőjelben széria M4-es, meg cső is van benne, meg kis szexuál szárny, tehát hogy ez a GTS, ez egy picivel... NKH pukkasztó, kompatibilis. Nem tehetünk róla, ez TÜV bizonylat, ez így jött ki a gyárból, úgyhogy erről nem lehet lefeszegetni. Egyébként tényleg, tehát ebben minden gyár. Igen. Elő kis spoilerecske. Igen. Milyen jó a tévé, hogy tudod mutogatni, nem? Igen. Annyi, hogy arra van a műsor, nem erre, nem érdekes. Szóval, hogy mesélj róla egy kicsit. M4 GTS, ugye be az volt a különlegesség, hogy bemutatták ezt a vízbefecskendezős dolgot, ami más gyártóknál már itt-ott megjelent, ugye főleg rallyautóknál, de például a GT2 RS-nél is van ilyen, ugye amivel extra teljesítményt lehet kihozni a motorból, amíg van a tartályba víz, ennél az autónál 500 lóerőt jelent, ugye, és csak a GTS, meg később a Championship Edition, vagy Champion Edition, vagy micsoda volt, DTM Edition, az még egy limitált verzió volt, az kapta meg ezt a motort annó az M4-esbe. De ugye a sok súlykönnyítés is látszik az autón, ugye karbon motorháztető, az ajtóborítások könnyebbek, nincs hátsó ülés, cserébe van bukócső, stb. Tehát, hogy könnyített felni. Maga az ülés se a gyári ülés, hanem egy ilyen könnyű kis Recaro üléske van benne, tehát hogy az egész autón a súlycsökkentés az megjelenik. Nagyon népszerű modell volt, mikor bemutatták, elkapkodták azt a limitált darabszámot, ami ebből rendelkezésre állt, ugye gyakorlatilag ennyi. Nyilván a futóműve is keményebb, mint a sima Competition volt, nem csak a teljesítmény nagyobb. Semi-slick gumik vannak, a tulaj az külön még nekünk újszerű semi-slickkel hozta, tehát hogy abszolút a tapadás is rendben legyen, úgyhogy gyakorlatilag adott korszakban ez a legpotensebb M4-es, ha úgy tetszik, pályázásra. Sőt, hát effektív, mondhatnám, hogy a mai napig, de ez inkább fél évvel ezelőtt volt igaz, mert most már az aktuális M4-ből is van CS verzió, ami hát kicsit más irányzat, de van. János, te azért tényleg használtad ezt a kocsit eleget, hogyan vártad ezt a menést vele? Hát, mire számíthattunk tőle? Kíváncsi voltam, mert szerintem olyan igazán teljesen kész verzióban sose használtuk, mert volt, mikor nem ment benne a víz befecskendező, volt, mikor nem olyan gumi volt rajta, ugye LT számban se az volt felni volt rajta, tehát voltak ilyen különböző, hogy mikor mi nem működött, és most pont ugye előtte átesett egy nagyobb szervizen, meg kirettek cserélve a kerekek, stb. Tehát most pont egy ilyen jó kombóba jött, és akkor kíváncsi voltam, hogy egy ennyire gyors pályán, mert azért a Kakucson lehet vele bohóckodni, de hát itt derül ki azért, hogy mit tud a kocsi. Tehát hogy azt tudtam, hogy vezethető, ugye előtte mentünk az M2-vel, ami 2 hónapja ment le. Ahhoz képest vártam, hogy vezethető lesz, de egy kíváncsi voltam főleg azután, hogy milyen vele mennék, mert azért az M2 az tényleg ilyen brutál volt, és akkor visszaérünk egy full gyáriba, ami azért az 500 ló se kevés, úgyhogy vártam. Meg arra emlékeztem, hogy nagyon merev, tehát hogy valószínűleg irányítani azért jobb lesz. Akkor ugorjunk bele a M4 GTS-be, és nézzük meg először Csabi körét.
Milyen volt a menet? Élményteli az biztos. Volt feladat? Hát igen, csúszik a hátulja. Hiába Vadi új Cup 2 van rajta, de azért olyan kemény a futómű, hogy a hátulja minden kigyorsításnál megy keresztbe, úgyhogy egyébként jó élmény, csak a köridőben az nem sokat segít. Értelek. És a tempó? Tempó az jó, bevallom így érzésre, a TTRS azért az gyorsabb volt egyenesbe, tehát egyenesbe úgy nem tépte le a fejemet. Persze megy előre nagyon jó tempót, de a TT az erősebb volt. Mondom először az időeredményt, mert az még akár az M2-essel összevetve is igen meglepően pozitív szerintem. 1.36.742, ami picivel fél másodperc hátrány csak az M2-höz képest. Ami a két autó agresszivitását mérlegre téve nekem nem tűnik annyira soknak, főleg, hogyha hozzámondom azt is, hogy a maximális sebesség csak 225 km/h az M2-esnek mondjuk a 241-hez képest, és az alaplistánkban is egyébként pont az M2-es mögött van. Azt láttam a körödben, pont amire Jani is utalt, hogy ezzel sokkal nyugodtabban lehetett menni. Látom azt, hogy az ülés, az öv bent tart, nem szenvedtek féktávon, nem mocorogtok, mint hogy az M2-ben repkedett mindkét pilótám, hogy olyan versenyautó közelibb élménynek tűnt nekem, de aztán kíváncsi vagyok a véleményedre. Teljes mértékben így van, tehát igen, ez sokkal jobban tart, sokkal jobban fog. A futóművel keményebb volt szerintem, mint az M2-esé, hiába abban is kávé volt. Ennek ellenére a tapadást nem éreztem fantasztikusan nagynak, de lehet, hogy azért már annyira jól ültem benne, hogy még el tudtam volna képzelni, hogy még több legyen, és akármennyire furán hangzik, de az M2 után olyan vérszegényebbnek tűnt sokkal. De ugye, ha megnézzük az eredményeket, akkor nem volt ez vérszegény, tehát az 500 lóerő vélhetően ott van, csak az M2 nem az 570 volt, amit rámondtak, hanem ahogy Janival beszélgettük, szerintem ott még volt pluszban néhány száz. Tehát néhány száz. Ez nem nagyzolás, ez tény. Mert az beteg, ahogy ment. És a végsebességi adat is ezt támasztja. Nem ez a lassú, hiszen ahogy említetted, az M3 Touring is kb. Itt ment. A centire ugyanennyit tud, tehát 225-et tud az ami is. ugyan nehezebb, de összkerékhajtás, hamarabb kigyorsított, picit erősebb a motorja már. Úgyhogy a sebességértékelő magában nincsen bajom, csak az M2 az meg, mint az ágyúgolyó, úgy ment gyakorlatilag. Vezethetőségre ez sokkal kellemesebb, közelebb egy versenyautóhoz. Igazándiból a kanyarokba biztos, hogy nyert, egyenesekben meg vesztett egy kis időt. Azt néztem, hogy egyetlen egy olyan picike megcsúszásod volt csak az egész körben, ami nem tervezett volt, megint a sikán kigyorsításán, ahol ugye az M2 is, és hogy azon kívül meg mintha sinen húztak volna. Igen. Ez nagyon menő. Igen, azért ennek az autónak elég jó a futóműve már gyárilag is, tehát hogy azért abban jelentős különbség van a sima. Most a Competition is jó volt, most nem azt akarom mondani, de hogy itt ehhez a teljesítményhez, eleve a semi-slickhez, mindenhez tök jó be van hangolva a futómű szerintem, úgyhogy tényleg jó, nagyon jó vele menni, és nincs az érzés, mint a M2-ben volt, hogy ez olyan túlmotorizált, hogy félsz a gázhoz érni, hanem ebbe úgy mered nyomni, tehát olyan sokkal arányosabb az egész. Akkor megnézzük, hogy János mennyire merte nyomni. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza, a csapágy.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege.
Nürburgringen mentünk vele, csak akkor esett az eső, ott is ültem János mellett, és röhögtem, hogy nem tud egyenesen menni egy métert se. Szárazon milyen a GTS, mert nekem ez egy álomautó még mindig, de eddig még sose tudtuk úgy kipróbálni, hogy olyan igazán bemutassa azt, hogy ez mitől ennyire anniversary, meg mitől ennyire csúcs szuperség. Valamiért nem megy úgy, mint ahogy kéne. Szerintem nagyon melege lett hirtelen, főleg abból kiszállva, szerintem legalább egy 100 lóval erősebb. Aha. Most a sebesség... Mondjuk elmondás szerint is, mert 1550 az meg 630 volt ezzel a programmal, igen. Tehát, hogy sebességre is ugye nem azt mentem, amit szerettem volna, és emiatt ugye egy nagyon kezelhető, baráti kis autó lett belőle. Egy picit még a legelején egy picit úszott, aztán az is bemelegedett, úgyhogy alapvetően azt gondolom, hogy ennél erősebb konfigurációban már vezettem, de iszonyat meleg van. Tehát, hogy lehet, hogy azt már nem szereti. Mondom nálad is először az időeredményt, 1:36.914, ami azt jelenti, hogy másfél tizeddel mentél lassabban. Egyébként ezt konkrétan úgy kapod meg, hogy az első szektorban 1 tized és a második szektorban meg fél. Tehát, hogy tényleg nagyon minimálisan, de folyamatosan. És egyetlen kilométer per órával lassabb a maximális sebességed, ez a 224. Azt néztem a körödben, Jani, hogy a tiéd is tök tiszta volt. Tehát, hogy ilyen alapvetően az is ilyen nyugodtnak tűnt nekem. A rajtnál történt valami furcsaság, mert elindultam, ráhúztam a izét, és 2-t váltott, nem tudom mennyire hallatszik. Igen. Akkor 2-t váltott, azt furcsáltam is, hogy most még vissza is néztem, hogy egyszer értem a karhoz, mégis 2-t váltott. De utána kicsit olyan uncsi volt, be kell valljam, főleg az M2 után, hogy tényleg valószínűleg ugye, mivel sportosabban beletett mindent. Tehát kanyarok bejáratán nem volt gond, mert ugye ez a futóm jobb, mint a M2-jé volt. Kijáraton meg azért nem volt gond, mert itt lehetett nyomni a gázpedált. Meg azért ennek hosszabb a tengelytávja, ne felejtsük el. Tehát hogy a gyors kanyarokban jobb eleve az alapautó adottsága. Ez a sebesség, vagy ez a köridő, ez ilyen sokkal kényelmesebb vele, nem izgulsz, semmilyen nagy stressz hatás nincs, és tényleg az a furcsa, hogy egy kicsit az egyenesbe így gondolkozol, hogy most miért nem jobban, miközben amúgy nem gyenge, csak tényleg, ha ültél egy ilyen nagyon erősbe, azért furcsa, hogy nem annyira szaladt fel. Ugye akár még a 911 GT3 is, azért 240-nel mentünk be a célba. Igen. Tehát igen. Ahhoz is, ugye, ami szintén 500 lovas, igen. Ahhoz is képesten furcsa volt. Főleg egyébként az utolsó egyenesre, hogy kikanyarodtam, ott volt, hogy néztem, most mi van. Oda föl is van nekem írva, hogy nagyon nézelődsz, sőt, többször lenézel a kijelzőre, mintha így várnád, hogy megyünk majd még gyorsabban. Mert vártam, hogy mikor forog el. Ugye nem tényleg olyan, hogy így nézeget ilyen furcsán, ilyen idegesen, hogy történjen már valami. Olyan érzésem volt, hogy nem akar rendesen felforogni, és én nem akartam hamarabb elváltani, és mindig lenéztem, hogy na, kell-e már váltani, de ugye nem, ilyen nagyon kicsit ilyen körülményes volt ott az egyenes. Igen, tehát igazából az egyenesekben volt bennem egy kicsi hiányérzet, de hát azért már elrontottak előtte, tehát hogy... Ennyi. Tehát, hogy... Hülyék voltatok, hogy előtte mentetek az M2-vel. A másik óriási, amit észrevettem, és egy viszonylag új dolog Jánosnál, ez a mutatom, koncentrálós szájmozgás. Soha nem láttam tőle, és azon is gondolkoztam, hogy annyira nem komplikált a menés, hogy ettől mondjuk ennyire kéne koncentrálni, pont, hogy könnyen, mit eszik éppen, és az egész körömben táplálkoztál, ez miért jön? Szerintem ott már nagyon, tehát ugye... Meleged volt. Igen, mondtam múltkoriban, akkor épp nagyon melegen volt, tehát ennek a forgatási napnak volt egy olyan stádium, amikor kb. Nem kívántam, hogy visszaüljek kocsiba. Tehát, hogy iszonyatosan melegen volt, és tényleg egyébként tök furcsa, hogy azt gondoltam volna, hogy mész egy kört, hogy visszahűtik a kocsik magukat, de például ezzel is egy rendesen meleg volt benne az autóban. És ugye amikor elindulok a gyorskörrel, kikapcsoltam, mert ha az M2-vel kikapcsolt klímával mentem, akkor ezzel is, mintha bármit számítani, de mindegy. Igen. Így legalább nyugodtan mondhatod a tulajnak, hogy nem volt bekapcsolva a klíma. Nem azért torpant. Igen. A Matizba is kikapcsoljuk, akkor itt is kikapcsoljuk. Szóval igen, valószínűleg azért volt, én is láttam, hogy utólag elég érdekes arcokat vágok, de szóval tudom, hogy nagyon melegen volt addigra már. Jó, azért hozzá kell tenni, hogy itt azért tényleg koncentrálni kell, tehát hogy bocsánat, de... Nem vicceltek, amikor 3x200 fölött mentek, tudom. Igen, tehát azért itt van jelentősége, most nem azért megkakucsom ne lenne, ott is igyekszünk figyelni, félre ne érts, de azért ehhez képest egy játék, ez azért sokkal nehezebb. Meg ugye van 2 nagyon hosszú kigyorsítás, ugye azt már csináltuk meg driftelve is, meg minden, de ott, hogy ilyen erős autókat megtarts abba a kicsi zónába, hogy azért gyorsíts is, de ne húzd el, azért rendesen tényleg így kell ezekkel a M2-vel, az tényleg gyakorlatilag görcsbe állt a lábam, hogy mennyire ne nyomja a gázt.
Tehát, hogy rendesen figyelni kell, meg hogy elég tempót bevigyél a kanyarokban, mert utána ugye jön a következő egyenes, megint az van, hogy... Húzod a hátrányt magaddal. Igen, tehát hogy azért néhány helyen ezekkel a nagyon gyors autókkal, a semi-slick gumival átmenni, az már olyan... Ugye vittünk pár utast, hát sírnak, üvöltenek mindent, tehát hogy... Záró kérdésként, most, hogy elméletileg tökéletes állapotban volt tényleg felkészítve a kocsi, azt hozta, amit egyébként elvártál egy ilyentől? Alapvetően amilyen vezetni, meg ahogy mozgott, az igen, egy picit több lóerőt most már így kívánnék bele. Szerintem a vízbefecskendezés nem ment ebbe tökéletesen, még most se, tehát kicsit gyengének éreztem, viszont vezetni, meg menni vele tök jó, meg hogy az stabilan tudta, tehát hogy az jó volt, hogy viszonylag jó érzés vele menni, meg nagyon pontos, tehát hogy tényleg, amit Csabi mondott, hogy keményebb volt, mint az M2. Az egész, hogy jobban úgy adta magát, lehet, hogy pont ezért unatkoztam jobban az egyenesben, hogy vártam volna, ott is történjen valami. Effektíve egyébként a GT4-es is hasonló feeling, azt elárulom, az egy picit érzésre lágyabb, amikor a GT4-es verzióban mész akár ezzel, akár az utódjával, hogy annyira adja magát, és az egész egy picit lágyabbnak érződik, és mintha a kanapén ülnél és mész, tehát egy effektív PlayStation. Csabi, hozzád még egy utolsó ilyen összehasonlító kérdés. Azért ez nem egy fiatal autó már, és annak ellenére az időeredmény, a teljesített tempó, meg az érzések, amiket elmondtok, az meg azt gondolom, hogy nagyon pozitív, hogy ha mérlegre kéne tenni mondjuk az új M3 Touringgal, vagy ugye azokkal a BMW-kkel, amikkel már mentünk, mondom még egyszer, azért ez nem egy mai csirke már. Én imádom, de hogy te hogyan vélekedsz erről? Nehéz kérdés elé állítasz, mert én az M3 Touringot imádom, úgyhogy én azt az autót nagyon-nagyon szeretem, de el kell ismerni, hogy vezetési élményben, tehát színtiszta vezetési élményben az újabb és újabb generációk picit sterilebbek, minden egyre sterilebb, egyre inkább a hétköznapi használhatóságra helyezi a hangsúlyt, ami a hétköznapokban nagyon-nagyon jó, de amikor ki akarsz menni a pályára és egy igazán jó ízűt autózni, és itt az igazán jó ízű autózás alatt nem azt értem, hogy most 2 másodpercet gyorsabb vagy lassabb, mert nem az tesz boldoggá igazándiból, hanem az autó kontrollálásának az érzése, meg hogy mennyire jó visszajelzéseket ad, és mennyire közvetlen, és tényleg mennyire könnyen tudod akár csúszás határon tartani, vagy hogy tényleg ezek az érzések milyen intenzívek szerintem, akkor ezek a generációk élvezetesebben vezethetőek, azt gondolom. Igen, meg ennek egyébként a hangja is egy fokkal magasabb volt, mint az M2, igen. De még pont az élvezhető kategória, főleg, ha a pályanapozol mondjuk bukós sisakban, tök jól szól az egész. Az ujjak halkabbak. Igen, tehát hogy ez tényleg egy ilyen pályanapos autó, annyi, hogy a tuningos srácokat oda lehet egy picit 5 másodpercre közelik be. De egyébként figyelj, hétköznapon, egy mindennapi használatra egy M3 Touring továbbra is azt mondom, hogy a beteg világverő autó. Tökéletes végszó, ezek voltunk mára, jövő héten Kakkusról fogunk jelentkezni, akkor is lesz laptiming, tartsatok majd akkor is velünk, addig is Insta, Facebook, YouTube, iratkozzatok fel mindenhova, jövő héten pedig találkozunk. Sziasztok! A következő adásban egy olyan autó lesz nálunk, ami volt már egyszer a Hyundai i20N személyében, de valamiért letörlődött az adás a netről, és máig nem tudom, hogy miért, úgyhogy elhozta szerencsére egy néző, és most megpróbálunk vele újra menni, és itt lesz velünk Trullán Fricinek az edzőautója, és ami nem más, mint egy Volkswagen Arteon R. Kihagyta az R-betűt, majd annyit mondjuk a műsorban, nem tudom. Frici, tartsatok velünk! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo, az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a laptiming adásokról sem.